Az első perctől a végig szoros kiegyenlített küzdelem folyt a két csapat között. A csata föl tudta vonultatni azokat az erényeket, amelyek a szekszári csapatot úgy általában jellemzik. Kemény, lábon gyors, egymásnak besegítő védekezés, abból gyors indítás, és a felállt védelem ellen is képesek voltak türelmesen, és a szó igazi és átvitt értelmében egyaránt pontosan játszani. Az első félidő két negyedében többször tudtak bejutni a palánk alá zicserik, mint a hazai csapat. A KSC-nek ekkor az amerikai és ausztrál magasembere Bishop és McCall villanásai hozták a pontokat, de előnyre egyáltalán nem tudtak szert tenni a szünetig, 36-36-tal fordultak a csapatok. Csata egy nagyon komoly ellenfele, három külföldi játékos, teli olyan magyar játékosokkal, aki nem hiom csak fiatalok, hanem magyar válogatott játékosok. Felnőtt vagy utánpótlás válogatott. Szünet utáni első játékrész is fejfej melletti küzdelmet hozott, mind a kinti dobásokban, mind palánk alatt. A vendégek, légiósai, Ausztria és Lang vállalták a befejezéseket, és a védekezésben is oda tette magát a 22-es, illetve 40-es számú kék szerelésben kosarazó játékos. Az utolsó 10 percben már igazándiból a szekszárdi csapat tudott több szinten is megújulni. Studer Ágnes betörései után szinte gólpasszokat adott McCallnak, és az új szekszárdi irányító Dojkic is nagyszerűen egyezett, miután a vendégek által hosszú perceken át semlegesített McCall újra éledezni kezdett. Ám döntő volt mégis a fordulatban, hogy amíg Turcsics Krisztián vezetőedző nem tudott minőségi csere emberhez nyúlni, a szekszárdi padról jött Teodorán Alexandra, aki a legjobb kor a legkritikusabb pillanatban két triplát is elsülyeztett a csata gyűrűjében. De ezekre is tudott még válaszolni a vendégcsapat, így az 5 pontos győzelem bebiztosítása az nagyon kellett a végén egy Studer villanás, aki ugyan az itzerét kihagyta, de egy triplával végleg szertefoszlatta a fővárosi reményeket. Ő egy figura volt, ugye időkérésnél Zsájka elmondta, mit játszunk, és hát ugye az itzer kimaradt, de utána volt még pár másodperc, és akkor a tripla meg bement. Néha úgy érzem, jobban dobom a triplát, mint a közelieket, úgyhogy nem tudom miért. Meccsen ugye általában több triplát dobok rá, mint közelít, és azok lehet ilyenkor jobban mennek. Tudtuk azt, hogy a csata az egy nagyon jó csapat, elég sok meccset játszottuk velük a felkészülés alatt, és szoros meccseket is játszottuk, és hát teli van ugye tehetséges fiatallal, jó idegen légióseik vannak, úgyhogy tudtuk, hogy nem fogják feladni a meccset. Én magabiztos voltam, úgy mondhatom, és bíztam benne, hogy nyerni is fogunk, és így is alakult, és nem voltam a vége felé sem ideges, próbáltam higgadt maradni, mert ilyenkor az a legjobb. Nálunk azért szerintem azért nagyobb rutinú játékosok vannak, a légióseink, Ebi, Erika, úgyhogy úgy gondolom, hogy a végén azért higgadtan tudtuk így megnyerni a mérkőzést. Ugye első két negyed alatt nem voltam eleget védekezésben, sok hibát követünk, de a második félidő javítottunk a védekezés, egy negyed kaptunk 17, másik 15, ez a kb. Amit szerettünk, annyi pontokat szerettünk kapni. Kell mondanom, hogy támadásban most, mikor Frida nem volt, kicsit úgy zavarban volt az egész, mert Ivana Dojkic is csak egy-kette itt van velünk, még mindig nem tudja figurát, sok dologban gondolkozni, mit hogyan. Dojkic összességében jó benyomást tett az irányító poszton. Ez egyébként egy olyan meccs volt, amit csak a légiósok nem tudtak volna megnyerni a szekszárdnak. Örülök annak például, hogy Teodorán Alexan ma extra játszott, amit te is mondtál, amikor jött padról, és a Studer Ágnes is, mint egy líder, és akkor nem mondom, én nem szeretem neveket mondani, de Ebi Bishop is bírta játszani, tartottam pályán majdnem 40 percet, egy olyan kemény ritmusban. Le a kalappal a csata előtt, aki azt gondolta a szurkolók közül a mérkőzés előtt, mivel hogy összekerült a két csapat a február végi Győri Magyar Kupa negyeddöntőjében, hogy szinte biztos a KSC Szekszárd számára az elődöntőbe jutás, azt óvatosságra kell, hogy intsék a most látotta. Ez egy rangadó lesz, úgy gondolom, semleges helyszínen lesz, és hát biztos ők is úgy jönnek, hát ugye egy élet vagy halál ezekre a meccsekre, azt mondják, akik azt mész haza, úgyhogy ott mindenki ki fog tenni mindent a pályára, úgyhogy ott az biztos, hogy egy igazi rangadó lesz.